Sziasztok! Mint látjátok, ez itt a Triumph belseje, és hát a garázsomban vagyunk, mert odakint körülbelül ilyen magasan áll a hó. Nem tudom, hogy mikorra kimegy ez az adás, addigra elolvad-e, de egyelőre nagyon-nagyon tél van odakint. Ez az autó is hetek óta itt áll a garázsban, utoljára a december 31-i Pólus veterán találkozón voltam kint vele, és azóta semmi. Lényegében megállt az élet, utálom a telet, mint az állat. Na mindegy, amikor az ember ennyire utálja a telet, akkor nagyon jó visszagondolni azokra az időkre, amik klasszul teltek, és hát nem is olyan nagyon régen volt egy ilyen időszak, amikor Bolonyában voltam tavaly, októberben, a bolonyai Auto e Moto DPK-n, és hát ez lényegében egy akkora bazinagy kiállítás, de hát már sokszor tudósítottam róla, csak azoknak mondom el, akik eddig még nem látták volna, ami hát szerintem olyan, hát a bolonyai Expo területe az szerintem olyan 4-szerese a BMW-nek, a budapesti Hung Expo-énak, és sokkal sűrűbben vannak rajta a pavilonok. Eleve óriási pavilonokból van az egész, már mondjuk ilyen Hung Expo-s pavilonokból, csak sokkal többből, és hát ennek körülbelül a 2/3 foglalja el ez a veterán bőrze, mustra, kiállítás, klubgyűlés, minden van egy helyen egyszerre. Az utolsó adat, amit tudtam róla, az, hogy 280 000 látogató látogatta meg, ami brutális. Tehát az ilyen nagy bőrzéket, az ilyen Essent, meg Stuttgartot, meg Párizst, ezeket ilyen 130-170 000 ember látogatja. 280 000 ember, az felfoghatatlanul sok, és felfoghatatlanul sok látnivaló van. Ami még nagy különbség, az az, hogy miközben az esseni bőrzén, meg a Toulni, ugye Bécs melletti bőrzén általában ilyen 60 év körülbelül az átlag életkor, addig Bolonyában sokkal-sokkal több a fiatal, és érdeklődő fiatalok jönnek el, sokkal-sokkal több a youngtimer is, valahogy az egész egy ilyen pezsgőbb, élőbb valami, és ami a lényeg, iszonyatosan sok járművet eladnak. Tavaly is volt már egy adásom arról, hogy hány autón fityeget kint az eladott cetli, és bár a különféle híradások azt mutatják, hogy eléggé megállt a veteránpiac Európában, ezek soha nem súlyozott adatok, és például Németországban szinte teljesen áll minden, de közben Olaszországban zubog az élet. Tehát októberben annyi eladott feliratot láttam ilyen autókon, és hát némelyiknek egészen komoly ára volt, szóval úgy látom, hogy az olaszok nehezebben adják föl ezt az életet, meg ezt a hobbizást, mint a németek. A németek hamarabb összetolják magukat. Ja, a múltkor már volt egy adásom a különlegességekről, erről a bőrzéről, ugye a Forma 1-es autókról, meg a különféle épített autókról, meg a ritkaságokról, meg egyebekről. Most úgy gondoltam, hogy így évnyitónak épp elég jó lesz kinézni ebből a szürke, ónos esős latyakból egy ilyen bőrzére, hogyha csak megnézzük az árakat. Kicsit elérhetőbb dolgokat fogok mutatni nektek, és a kicsit elérhetőbbeket azt úgy kezdem, hogy először egy olyan kereskedéshez viszlek el titeket, ahol az autók nagy része 200 000 euróba kerül. Nagyon-nagyon kevés volt 200 000 euró alatt, édes majd 80 millió forint, és szerintem voltak ott ilyen félmillió eurós autók is, de ez tényleg ne riasszon el senkit, mert utána megyünk az ilyen köznapibb, emészthetőbb áru autók felé, és igen, még mindig azt a Sony-t használtam, még mindig azzal a nem túlságosan nagy látószögű objektívvel, amivel a múltkor sokan panaszkodtatok, hogy nagyon rángatós volt a felvétel. Új technika, kínlódtam vele, megpróbáltam amennyire lehet kézben tartani a dolgokat, és már útban van az új objektív, tehát ez javulni fog ez a helyzet. Ez egy kísérlet volt a fejlesztésre, nem jött még teljesen össze, de én nagyon-nagyon hiszek abban, hogy ez a gép ez majd sokkal szebb képeket csinál, majd hogyha egy kicsit összeszokunk, és egy kicsit jobb objektívet kapok hozzá. Minden esetre ezt leszámítva, nézzétek szeretettel ezt az adást, tényleg magánpénzem voltam ott, magánszabadidőből voltam ott, nem vettem ki rá szabadságot. Ezt értsétek meg, hogy ezt azért csináltam, nekem nem volt kötelező itt dolgoznom, azért csináltam,
hogyha ti nem tudtatok még eljönni erre a bőrzére, akkor legalább ezen most legyetek ott velem, mert borzasztó érdekes volt. Ne azt nézzétek kivételesen, ez a Cheek Zone, ez nem egy sok operatőrös felállásban készült valami. Én oda mentem, és ezzel az egyszál kamerával megpróbáltam fölvenni nektek ebbe a rovatba, ami az én rovatom, ahol nagyon sokszor nem a legjobb minőségű a videó, hogy mi volt kint Bolonyában, mert az érdekességek azok ott zajlanak a szemed előtt, és akkor csapjunk bele. Egy részét az adásnak azt különben rá fogom mondani kívülről, mert olyan nagy volt a zaj, meg olyan nagy volt a káosz, hogy nem tudtam rendesen összeszedni a gondolataimat, de csináltam vágóképeket, stb. Higgyétek el, nagyon érdekes lesz, tartsatok velem, gyertek, ja, és hogyha szeretitek a The Zone-t, akkor iratkozzatok föl még most, akkor lássuk a medvét. Ugye ez a 100 000 eurós autók kereskedése volt, ez a gyönyörű Lamborghini Urus, fekete, alig látszik a tükröződésektől, de hát ez is egy ilyen meglehetősen drága autó. Itt egy Huracant láttok, 200 000 euró alatt épp egy hangyányival, mellette egy Gallardo Spider, nagyon jó ez a zöld szín, nem? Ez se lesz olcsó, hidd el. Ja, ez csak 150 000 euró, tehát ez alatta marad a lélektani határnak. Ja, 150 000 euró, azért írd és mond, 60 millió forint. BMW Z8 soha nem volt olcsó. Soha a világ történelmében nem volt olcsó, most sem olcsó, most is 200 000 euróba kerül ez az autó, tehát egy 80-ast kell kiperkálnod érte, és ez csak drágább lesz, ez tényleg csak drágább lesz, ezek azok az autók, amik tényleg csak drágulnak, nem a Zsiguli. Az SLR szintén 200 000 körül. Ezek mind szuper autók, mind olyan dolgok, amiket hogyha az utcán láttok, akkor bámultok. Mondjuk ilyen autót én utcán még az életben nem láttam, még Németországban sem, pedig azért Stuttgartban az ember úgy gondolna, hogy lehet. Hopp, beúszott egy Lamborghini Miura jobbról. Még egy kis Ferrari, egy 458-as, hogyha ajánlatom. Ez is 189 000 euró, és ráadásul fehér, ilyen tört fehér. Ott bejjebb az a Ferrari 250, talán GTE, ez szerintem inkább a 250 körüli határt súrolgatja. Nézzétek meg itt a Mercedes, vagyis az AMG SLR-nek a belseje. Tovább, hogyha öltözni akarsz a nagyon régi autót, ez ilyen 10-es évek, akkor 1600 euróért akár ilyen barna, vízálló vászon ruhát is vehetsz, nagyon olcsó alkalmi áron, a csajodnak pedig egy szürke outfitet hozzá rittyenthetsz, fekete gombokkal passzolva. Hú, gyönyörű, nem? Nos, hogyha úgy látjátok, hogy ez egy Lancia Fulvia 1.6 HF, ami sokkal ritkább, mint a többi, akkor ezt jól látjátok. Van ez egy 1.6 HF, és van egy picike kis feliratot, nézd csak, ez. Azt jelenti, hogy eladták. Még egy autót láttam az imént, amit eladtak, az egy 1003-as Bertone volt. Különben itt vehetsz 328 vagy 308-as Ferrarit, meg vehetsz 250 GTE Ferrarit, meg 356-os Porsche-t is, hát ott többet is vehetsz. Ami viszont itt baromi érdekes, hogy így, jaj, megint egy kuntas, Istenem, hogy unom már, ráadásul egy ilyen késői ronda kuntas. Viszont ez baromi érdekes, és attól, mert ilyen bamba pofája van, attól rögtön érzed, hogy ez valami különlegesség. Méghozzá azért különlegesség, mert ez egy korai 56-os. Ez egy Pre-A, az a kis felirat, az nagyon sok pénzt ér, hogy Pre-A. Pre-A split window, tehát hogyha megnézed, a split window azt jelenti, hogy nem egy darab íves szélvédője van, mint a többinek, hanem 2 darabból álló, ilyen nagyon furcsa gumibetétes szélvédője van. Egyik az első 500 autónak, amit gyártottak, 1951. februárjában Stuttgartban adták át, szerintem ez már egy német gyártású autó, nem Gmündi gyártású,
de mert az első 500 példányát Gmündben, mint hogyha valami 50 példányt gyártottak volna, aztán gyorsan átvitték Németországba a gyártást. De itt egy olyan ritka Porsét láttok, egyikét a legelső Porséknak, ezt mindenképpen érdemes fejben tartani. És hát ugye a legszebb Lancia Flaminia változat, erről beszéltem nektek a Flaminiás videóban, hogy valószínűleg ennél szebb verzió nem is volt, ez a Super Sport. Látod, ez egy Zagato karosszériás autó, 150-et gyártottak belőle összesen, ez az egyike azoknak, szerintem a nagy része még mindig megvan a 150-nek. És csak hogy miről beszéltem az előbb, látod, a normál 356-os Porsche-nak, annak ilyen ereje van, ilyen díszesebb, meg babás, meg nem tudom mi, és egybe szélvédője, ilyen íves. Egy nagyon érdekes stand itt ebben a csarnokban. Itt rögtön egy Lamborghini 400 GT-t láttok. Azért szerintem ennek a legszebb hátsó üvege van, amit valaha gyártottak autóban. Nézd meg, hogy kanyarodik az oldalablaka ide rá. Ez valami orgia ennek a tető része. Nagyon sokan azt szokták mondani, hogy bután magas. Én azt mondom, hogy felfoghatatlan, elegáns és különleges és repülőszerű. A belseje sem néz ki rosszul. Ebben is már az a V12-es motor van, mint a többi Lamborghini-ben volt később. Ennek még ovális fényszórója van elől, ez ugyanaz a fényszóró, mint a Citroen Ami-ban. Odabent még egy Lancia Stratos, ez már a harmadik ma, még egy De Tomaso, ez már az ötödik ma, és tudod, mit állnak körül a stand közepén? Tudod, mit állnak körül a stand közepén? Hát kéne látni innen a motort, de az a vicces, hogy ez egy Steyr Puch 650 TR. Bizony, egy Európa TR, mert hogy ebben a közegben is olyan érdekes már egy Puch, hogy oda teszik a stand közepére. Ezeket a külsőket, ezt a Ferrari Dino 246 GT-t, meg a többit, ezt itt lehet karcolgatni, kapargatni, leköpni, ráejteni a kanolódat, de a Steyr Puchot, és igazolásképpen ott a boxermotor benne, tessék, ott a klasszik boxermotor, a Steyr Puchot, az bizony oda teszik a közepére a standnak. Ilyenkor nagyon büszke vagyok, mert a Puch különleges, megint a saját dolgaimat polírozom, de ez azért van, mert én tudtam, hogy mi a Puch, és a Puch érdekes, és tudtam, hogy érdekes is lesz. Hoppá, itt lehet ilyen cinema dolgokat kapni. Jaj. Ezeket szerintem még Fellini meg Antonioni használta a filmjeiben. Mellesleg ott egy Messerschmitt kabinenroller hátul, a fenék mögött. Egy bogár, egy ovál bogár, ha jól látom, és hát a többi az a szokásos Rolls-Royce Silver Shadow, Jaguar XJS, Pagoda Merci, Maserati Mistral, vagy mi a fele. Még egy Lamborghini Countach, már nagyon unom őket, és még 190 SL, meg Ferrari Dino, meg Fiat 500, meg figyelj, ezektől a szuperautóktól itt azért az ember gyomorrontást kap, tényleg. Megyek egy kicsit, és szerintem kiszellőztetem a fejemet. Ez meg itt az alkatrészes részleg, látod? Hát ez egy hatalmas csarnok, tehát aki azt mondja, hogy Bolognában nincs alkatrész, az soha nem járt itt, mert ez is egy ilyen, hát egy ilyen magyar bőrzének mondjuk a 30-szorosa, ami itt van. De hát itt a sok ilyen velocipéd, meg egyéb kreténség között, úristen, ez mi a rosszabb. Taposós bicikli, meg fabicikli, meg van minden, de hogy ezt meg akartam nektek mutatni. Tudjátok mi ez? Ez egy Moto Guzzi Il Mulo. Az Il Mulo az egy olyan dolog volt, ami a Moto Guzzi első V2-es motorja van benne, 3 kerékhajtásos, tehát valahol ez lehajt előre, látod? Itt is van egy hajtása ezen a keréken. Egy szingli lengőkarja van, kormánnyal kormányzod, mert ez effektíve egy traktor, és kvázi a falon is fölmászik. Olyan helyekre eljutottak ezekkel, hogy nem hiszed el. Rendes Ferrari klasszikus váltósémája van. Tessék, ott van benne a V2-es motor.
Csodálatos tárgy. Az a baj, hogy 20-szal tud menni, vagy 30-szal, tehát ilyen borzasztó lassú. Tehát így a sebességérzet az viszonylag szerény rajta, de a mechanikai öröm az végtelen. Itt van egy hátsó csarnok, ez egy nagyon eldugott hátsó csarnok. Hát most nem akarom itt mondani végig az autókat, Alfa Spider, Fiat Multiplaque 2 is, egy BMW 3200 CS, egyéb régi háború előtti BMW-k, egy barokk angyal és egy Mercedes 170-es Cabrio. Nem tudom, hogy mennyire érdekel ez titeket, megpróbálok árakat nézni. Mercedes 170 Cabrión van ár, 89.500. 89.5, először, másodszor, harmadszor, különben 1938-as, tehát háború előtti. A BMW barokk angyal 85.900-ért. És ez egy V8-as. Professzor úrnak is van egy ilyen múzeumában. Tessék, itt egy 326-os BMW 1939-ből 41.500 euróért háború előttről. Tessék, igazán elegáns transport szerintem. Itt a társa mellette nézzük a 3200 CS-t, ami ugye kvázi ugyanaz a technika, mint a barokk angyal, ott a V8-as motor benne, a 3.2-es V. 77.500 euróért mérik, 3200 CS Bertone. Nem tudom, hogy láttatok-e már ilyen BMW-t, nekem volt egyszer régen egy tesztem. Hát egy kicsit ilyen nehézkes, mondjuk úgy, szóval azért ez nagyon nem egy 02-es BMW, de kinézni nem néz ki rosszul, az tény, mert ez egy Bertone. Most nem fogok minden autón végig menni, csak itt egy kis ízelítőt ezekből, a kis kék multipla 23.900-ért, nem is olyan drága ahhoz képest, hogy multipla. A multiplákat nagyon drágán adták egy időben, és itt egy taxi replika multipla. Jó estét, Mrs. Campbellben láthattatok ilyet. Hát erre nincs kiírva ár, ez csak így ki van téve. Kit érdekelnek a Fiat Pandák? Engem. Panda hegyek. 38.000 kilométer eladva, ez is eladva. Egy Kübel 141-es Volkszi eladva. Egy MG TC, kicsit túl sok fehér gumi van rajta, 1946-os, 34.000 euró. Erről van tesztünk, vagyis volt tesztünk még annak idején a Speedzone-on. Nézzétek meg, ha érdekel, itt az X-Pag 1250-es motor benne. Fiat 500 első széria, libakergető ajtóval, a kromcsikokról is megismered. 26.900. Alfa GTV 14.900-ért légkondival. Simca. Egy Simca 1301 eladva. Egy Fiat valami. Fiat 1400 Farina ár nélkül. Egy nem tudom micsoda, ez tényleg nem tudom micsoda. A hátulja ilyen nagyon-nagyon angolos beütésű, de ez Fiat. Ilyet még nem is láttam. Az egész világon egyetlen példányban létező Fiat 1100 Wendler 1955-ből 37.300 euróért. Na ezt azért nézzük meg, hogy ilyen Fiat is létezett. Igaz, hogy egy példányban vászontetős MGB Cabrio. Tibinek nagyon tetszik, jó is a színe, kicsit kopottas, 15.900, tehát ez egy ilyen 6 milliós autó. 6 milliós autó. Mellette hát ez a Fiat, vagy Seat, nem, ez egy Fiat 1100 Monterosa 56-ból. Ez se egy mindennapos látvány. Egy 1500-as talán?
1500-as Fiat, nem, 508C, 37-ből 35.500-ért, és ezek nagyon-nagyon finom Fiatok voltak különben annak idején. Látod, hogy a 6 hengeresnek laposabb a maszkja. Egy Bauletto, ha minden igaz, méghozzá abból is egy Cabrio, Fiat 1100 ez is. A Bauletto az a beceneve volt, ráadásul Monviso, ez jó drága, 52.500. És akkor ez itt egy sarka ennek az egész hatalmas bazi csarnoknak. Na akkor egy pár árat mutatok nektek, bár itt nem tudok mutatni, de itt tudok. Állólámpás Mercedes feles széria, legkorábbi geometrikus ajtókárpit, egy ablakmosó, csavaros ablaktörlő lapátok, full fame maszk, minden, 200-as benzines, 12.500-ért. Egy nagyon szép sötétkék, már második szériás Alfa Berlina 2000-es, 18.500-ért. Ford Taunus, ez a TC Taunus, 7.900-ért eladva. Alukerekeken csak úgy szóltam. Viszont mellette egy Twin Sparkos 75-ös Alfa 16.900-ért, méghozzá egy 2 literes Twin Spark motorral. Közvetlenül mellette állatjó lilás-kék színben, bár nem adja vissza a kamera, 9.900 euróért egy Alfetta. Ennek a motorja az 1006-os, tehát ez a 109 lóerős. Emit egy Alfa Berlina, ez az első szériás, tehát a krokodil kinéz a vízből, műszerfalas, ami neki ki van dudorodva mind a két szeme. És, grazie, látod, ilyen a két szeme, Boér Máténak van ilyen autója, ez viszont 35.900 euró, ez egy kicsit szerintem túl van árazva. Tovább megyünk, egy Alfa Bertone, ez 1750-es, fölismered a 4 fényszóróból, meg abból, hogy egy szál pálca van az elején. Ennek van a legszebb eleje az újak közül, 49.900 euróért, teljesen restaurált, kicsit unalmas színben. A 320-as kupé Mercinek nem fogom tudni az árát, mert erre nem tették ki sajnos, de a mellette levő kupénak, annak viszont tudjuk. A mellette levő kupé Emit, kicsit unalmasabb színben, 11.900 euró, de ez csak egy 200-as CE, tehát nem egy nagy vasszizdasz. Ez pedig itt egy G-osztályos Mercedes, és hogyha így közel megyek hozzá, itt már elkezdtek sejteni valamit, ugyanis az egészet leflokkolta valami elmebeteg. Kompletten le van flokkolva mindene, flokkolt itt, flokkolt ott, mindenhol flokkolva van. 119.000 eurót kérnek érte. Jajjaj. Le van flokkolva a tükre is, nézd meg. Elnyeli a fényt. Ez annyira sötét és gonosz, hogy ennél sötét, egy ilyen cirógatni való cuki gonosz. Na most azt az automosót, amelyik elvállalja, hogy ezt lepucolja, ezt meg ilyen szépen lekenték valami rettenettel. Ez szerintem egy megmaradt autó. 51.900 euró. Igaz, hogy van rajta víz alatti átkelő készülék, meg minden, de hát mi történt ezzel a szerencsétlennel? Hát vannak itt érdekességek, az biztos. Amikor egy igazán szép pandát látsz, de tényleg igazán szép 4x4-es pandát látsz, a megfelelő kerekeken, a megfelelő emeléssel, a megfelelő rátétekkel, és rá van írva, hogy eladva, akkor érdemes megnézni az árát is. Hát kérlek szépen, ez 15.000 euróért ment el, ami azt jelenti, hogy 6 millió forintot adott ezért az autóért valaki.
Azért az nem kevés egy ilyen cuccér, ami nemrég még szinte semmit nem ért. Mellette egy 33-as Alfa, de ez a Quadrifoglio Verde. Ez a nagyon erős változat, azt hiszem 118 lóerős volt. 1.7-es motorral 13 000 euróra leértékelve a bőrze idejére, és persze az imádott Z1-es BMW, amit én is nagyon-nagyon szeretek, bár ott az ajtómechanizmust érdemes nagyon karban tartani, ez egy drága autó, és hát az is 55 000 euróért, különben ahhoz képest nem is drága. Mögötte pedig, na ki ismeri fel, hogy mi ez? Nincs rajta felirat, de én tudom mi ez, mert tudom, mert érdekel. Hát látszik, hogy ezt úgy próbálják megmenteni már nem tudom mióta ezt az autót, ilyen beleszabott szigetelésekkel. Így néz ki egy kocsi, aminek nincs rendes alkatrész utánpótlása. Ez kérlek szépen egy Puma. Szerintem egy Puma, vagy egy Láfer, vagy egy Puma. Ez egy brazil Volkswagen alapú valami volt a 70-es években. Schwenk, 108-as Mercedes, 109-es? 109-es Mercedes, mert ül a seggén, tehát légrugós, igen, 300 SEL, ez a nagyon problémásan fenntartható valami, nem tudni mennyire árulják. Ezek nem csak hosszabbak voltak a normál verzióknál, más volt a belső kiképzésük is, ezekben volt ez a nagyon szép ilyen zebracsíkos plüssülés, meg az ajtókárpitjaik is mások voltak, meg hát ezek, látod, hogy mondtam, hogy a légrugó az szeret leereszteni, és ennek is itt van 4 darab kockája alatta, hogy szépen álljon, mert ez hamar leül a seggére, és ha nem tudod beindítani a motort, vagy ha nem működik benne a légrendszer, akkor föl se tudod emelni, tehát ezt trélerrel se nagyon lehet szállítani. 34 900 € egy ilyen bogár, most csak 24 900, 10 millió forint, mindenki örüljön neki, ráadásul automata a legkevésbé kívánatos darab, mind a 39 lóerejével, hát ez egy száguldó szörnyeteg lehet. Remélem Sótonyi Botond látja ezt, akinek az automata bogaráról műsort csináltunk, mert hogy hát ezek ennyit érnek, viszont egy nagyon-nagyon csinos Chevy pickup. Itt nem látunk árakat, nem is látunk, emisszióni van, és egy Innocenti Cooper, ami a legklasszabb Cooper, mint tudjuk. Nem, ez csak egy 1000-es, bocsánat, de Inno, tehát ez olasz gyártású, külső zsanéros, kerekmaszkos, 9500 euróért, 500-as Fiat 7500-ért, és mennyi bogár van, Maggiolino-k itt túltengenek, hát ezt én inkább megvenném 13500-ért, ez ráadásul a régebbi fajta, szempillákat leszórnám róla, de különben vonulott egy római rendszámos DS, és itt a túloldalon pedig Amerika vár. Egy Camaro és egy épített Dodge pickup, egy 46-os Dodge pickup. Azt mondja, hogy egy 5,9 literes valami modernebb motor van benne. Ez Chevelle? Gemelli Racing Team, ha jól látom, Chevelle. Ez itt egy dragster, de ilyen kis dragster, ez ilyen motorbicikli dragster. Impala lemezkerekeken rommá szélesítve, 123-as Mercedes, mindenkinek fölhorgat, kis rendszám, stb. Tehát megnézzük, hogy nem látjuk, hogy mennyibe kerül, ezért nem is érdekel minket. Ott egy teljes mini, szerintem Golyó-urat ott elveszítjük, mert ott egy teljes mini kontingens van. Golyó-úr megy, nézzétek Golyó-urat, ahogy meglátta a prédáját, kicsit összeszedi magát, ízlelgeti, hogyan kezdjen bele. Kezd jó pofa lenni már ez a gumiseggű is. Pistának is itt az autója, csak ezen nincs ugrószarvas az elején. Tudom, hogy nem szarvas az, de
Ez egy 6900 eurós autó, 156 000 kilométerrel, 3 literes V6-os. Barkettáknak is kezd ára lenni, 11 000 euróért mérik ezt a kéket. Egy szörnyeteg Alfa Romeo Arna. Ez ugye a Datsun Cherrynek és az Alfa 33-asnak a törvénytelen házasságából született, ötvözve a 80-as évek elejé japán dizájnt a 80-as évek elejé olasz autó megbízhatósággal, tehát minden a legcsodásabb egy ilyen autónál. Egy V2 10-es, ami valahogy megúszta a rozsdát és még nem mállott szét, de azért látok rajta már festékhibákat. Hát igen, ezek nem voltak nagyon tartós autók a biológiai alapozó lemállás miatt. Bár itt nagyon írogatja, hogy milyen szép állapotban van, hogy lehet nézegetni. Egy tulajos 200-as, 55 000 kilométerrel 8 000 euróért mérik, és egy rendkívül gyönyörű állapotú Porsche 911-es 14 900-ért, ami különben 911-esért nagyon kevés pénz, csak hát azért ez egy ilyen fél életre szóló projekt egy ilyet lábra állítani, és egy Helvétia, mi a franc, Momo nevű buggy, és ez is 9003, pedig ez csak egy bogár, baszki. Ejjjjjj. Most bejöttünk szerintem a Nirvánába, bocsánat, csak nézem a mikrofonomat, hogy rajtam van-e még, mert ez az a pavilon, ahol a privát eladók árulják az autóikat, és rögtön egy Ford Cortina Lotus, ez ugye a sportverzió, ez az, amit láttok versenyezni Goodwoodban, a Goodwood Revival videókon. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon sok versenyre benevezhető és nagyon ügyes sportkocsi, 69 000 euróért már a tiéd lehet. Mellette rögtön egy BMW Touring, egy 2002 Touring talán, 2000 Ti Touring, tehát ez a Google Fisher befecskendezős, a legmenőbb az összes közül, mert ebből nem volt turbo, ugye. Ez egy 47 000 eurós autó. Egy BB-s Alfa Sud Sprint, ami teljesen megdöbbentően furán néz ki. Sajnos árat azt nem láttam, és nincs is. És ezek is most nagyon jönnek föl, ezek a ritmók. 120 000 forintért nem vettem meg annak idején egy gyönyörű állapotú 125 TC-t. Hát most verhetem a fejem a falba. Ez itt egy megmaradt példány, tehát nézd meg, hogy ez nincs átfestve, vagy ha igen, megvan, ez láthatóan egy polírozott fényezés. Ez vagy egy nagyon régi fényezés, és egy nagyon régi átfestés, vagy sokkal inkább ez egy megmaradt autó. És milyen csinos a mai szemünknek a kiállása, beállása, szétállása, összeállása. Ugye az első széria, ez még az igazán jópofa maszkos. Ennek is van már ára, ez is 21 000 euró, tehát egy ilyen bő 8 millió forint. Ahol leakad az ember agyán a gépszíj, az egy ilyen Flaminia coupé. Ugye ez az a fajta lancsa, nagy lancsa, amit idén még nem teszteltem, röhelyes ilyet mondani. Ez egy Pininfarina formatervezésű autó, ez itt egy német példány különben. Ebben is a V6-os, hát nem tudom melyik, de ilyen 2,5 körüli motor van. 39 500 euróért odaadják. Azért ez egy nagyon komoly autó, ez egy 120 lóerős autó, olyan belső térrel, hogy elpusztulsz. Tehát nézd meg ezeket a hatalmas órákat. Oda nézz, kicsit így mutatom közelebbről, hogy ez milyen gyönyörű, hogy milyen lehet ezt vezetni. Nézd meg azt a kormányt, hogy meg van recézve, azt a félkörgyűrűt, az emblémákat, a kapcsolókat, ezt az egész döbbenetes igényességet, ami ebben az autóban van. Fú, ez azért egy nagyon finom cucc, látod? És ebben van rendes hátsó ülés, tehát ez nem egy ilyen nagyon nyomorú dolog, jó, mondjuk eléggé hátra vannak tolva az ülései, elől látszik, de ebben tudom, mert olvastam róla sokat, hogy lehet ülni. És akkor nézd meg a részleteit, hogy a kis lancsa embléma, az, ahogy így
kicsit be van süllyesztve a hátsó szélvédő, így mögé tudsz nyúlni ennek a tartóelemnek. Fú, gyönyörű az egész autó. Akkor itt nagyon sokan megállnak egy Alfa Zagato Junior előtt. Ugye ez a plexiórú, kicsit dobozformájú, de aerodinamikailag erősen optimalizált autó, ami a hátulját végül odaadta a Honda CRX-nek, meg a Citroen C4 háromajtósának. Ugyanis ez itt tele van hirdetéssel. Látod? Porsche 924 Turbo, 6000 euróért, azért ez nem ár, bár látni kéne. Igen, a 70-es évek klasszikus átalakítása, a Rolls-Royce maszkos bogár, az 1003-as Junior, ez nagyon olcsó ennyi pénzért, ez döbbenetesen olcsó ennyi pénzért. Ez még döbbenetesebben olcsóbb ennyi pénzért, tehát nyilván mindegyiknek az A-oszlop az alul szét van rohadva. Szintén még borzalmasan olcsó ennyi pénzért, 21 000-ért egy fehér. Restaurálásra váló autót 13 000-ért kapsz, az is egy GT 1300 Junior. 944 Turbo, ez egy iszonyatosan jó autó, 20 000 helyett 18 000 euró. Felújításra váró Giulia TI 6000 euró. Hű, ez egy nagyon komoly autó. Delta HF nem integrál, hanem az a későbbi, ez a második szériás. Hülye vagyok, 7000 euró, majdnem 3-at mondtam. Szóval itt azért nem véletlenül állnak meg az emberek. Maga ez a csinos kis Zagato is 33 000 euró a bőrze idejére. Persze előkerül az 1750-es Bertone is, kicsit megültetve, vagy nem is tudom, bár ez nagyon gyáriasnak néz ki. Nem is adják nagyon drágán az 52 000 euróért, ez egy ilyen megmaradtnak tűnő autó. Várjál, azt írja, hogy német, és átnézett motorral, fékekkel, fékcsövekkel, kormányművel, stb. Ez egy ilyen 55 000 euró körüli autó, 60 000, hogyha nagyon jó. Mondjuk ezen sincs, meg ennek egy ilyen spéci hátsó lámpájának kéne lenni. Ez az egyetlen, aminek ilyen hosszú macska szeme van. Hát ezt nem vették meg, mert az is rohadt drága erre. Hát ezt meg is értem, mert ugyanúgy világít, most nem kell sznopkodni itt. És az első széria, ugye a fa fejtámla tartóval, ott látod, az fából van. Egy Maserati Quattroporte, azt hiszem második szériás Quattroporte. Nézd, micsoda bőrülések, micsoda luxus. A motorját kinyitották, nézd meg, ott van benne az a V8-as csoda, mint a Mexikóban, meg mint az Indyben. Azért ez egy nagyon-nagyon komoly autó, ára pedig 27 500. Ugye? 4.9-es V8-assal? Van egy Maseratid? Ilyen ülésekkel, érted? Hát ember. És akkor így, ahogy átsfenkelsz a Maserati csodálatos 4.9-es V8-asáról, a bőrüléseiről, az elképzelhetetlen luxusáról egy ilyen barna autóra, hát igen, ez egy Brécel Kéfer, egy Perec osztott ablakos bogár. Az ott ugye mennyi volt? 27 500, akkor nézzük meg, hogy ez itt mennyi. 35 000. Szóval ember, ez az, amikor a veterán piacot nagyon sokan nem értik, hogy ez itt egy bogár. A maga, nem is tudom, 34 lóerejével, az ott egy Maserati, egy 8 hengeres Maserati, olyan bőrülés, hogy csak a bőrökért, csak hogyha a szobádban lenne, megadnád azt a pénzt, amit kérnek az egész autóért, és hát ez itt másfélszer annyiba kerül. Másfélszer annyiba kerül, ember. Jó, persze, egy bogaras kultúrában egy ilyen osztott ablakos bogár, az elképesztő komoly fegyvertény. De hát. És ezt én nagyon sokat szoktam magyarázni embereknek, hogy ez sajnos ilyen ebben a közösségben, hogy itt vannak felkapott dolgok, és azokon belül a különlegességek sokkal többet érnek. Azért kerül olyan sokba némelyik Alfa, azért kerül olyan sokba némelyik Lancia. Azért van az, hogy
hogy sajnos a Flavia, ami nem annyira népszerű, abból egy HF, ennek ugye különleges maszkja van, nagyobb teljesítményű motorja van, ezzel így versenyeztek. Ezzel tényleg versenyeztek ezekkel az autókkal, és egy ilyen Flavia HF, ez csak 29 000 euró. Láttad előbb azt ez egy sportkivitel. Láttad az előbb az 1750-es Alfát, 50 mennyi volt, 52-ért, az annyi pénzért olcsó, ez ennyi pénzért, hát olyan... Nem érted, és nézd meg, vannak az OMP öveg benne, teljesen kiépítve rallizásra, fakormánnyal, minden, amire vágyhatsz, gyors tankbetöltővel, látod? Ez azért egy komoly autó, be van csövezve. Ez az, amivel most elindulsz egy veterán rallin, elindulsz egy Peking-Párizson. Nézd meg a gumisárvédő lapkát, a gumisárfogót, ugye ennek ez a neve. Nézd meg a felső ablaktörlőt, ahogy innen így még rá tudsz törölni egyet. Remélem szinkronban vannak az alsókkal, mert csúnya összeakadás lesz a vége, hogyha nem. Kár, hogy nincs kinyitva a motortere, ebben egy boxer motor van, egy boxer 4 hengeres motor van. Nem rossz boxer 4 hengeres motor. És hát csak ennyibe kerül. És akkor itt van ugye most mindenki elkezd zasztavázni, de hát nem, hát az eredeti az egy Fiat 600. Végig vászontetővel. Kicsit rosszul van kinyitva a vászontető, mert ezt a dolgot, ezt a beszokás hajtani. Hát akkor is valószínűleg valami örökölt autó, és az új tulajdonos nem tudja, hogy kéne használni, de hát azért ez egy gyönyörű példány, ráadásul nem a legkorábbi, de azért egy elég korai 600-as Fiat, tehát ennek még nem alul van az indexen fölül, ennek még ilyen nagyon cuki pofája van, 15 000 euró, és van kvázi egy kabriód. És azért ebben megsugom, belemegy a 127-es Fiat motorja, mert ez is egy jobbra forgó 100-as motor, és na, hát akkor lehet erős is belőle. Itt egy Flaminia Sport, ilyet teszteltünk idén a Káli Professzor Múzeumában. Erről különben tudom, hogy ez egy magyar autó, mániákus precizitással restaurált autó, tehát ez itt ebben a csarnokban is egy olyan dolog, amire hát kár, hogy nincs kiírva rá, hogy magyar, de erre büszkék lehetünk, mert Magyarországról ilyen autó is ki tud jönni, és ezt itt össze tudod hasonlítani másokkal, de ez nagyon rendben van. Van különben még egy magyar autó, csak svenkelek egy gyorsat erre. Hát nem svenkelünk, egy pillanat nem svenkelünk, mert ez egy Abarth Nürburgring kivitel. Hoppá! 49 000 euró. Jó, ebbe egy picit belenézünk. Igen, a piros-fehér üléses, jaj, a nagy műszeres változat, nézd meg, hogy mennyire csodálatos, hogy ez az, amiben a 3 műszer van. Ezeket is látod mindenféle versenyeken így menni. Ezekkel úgy baszatják, hogy megőrülsz. Jaj, de aranyos autó. Hú, hát na, még a motort megmutatom nektek. Muszáj megmutatnom nektek a motort. Ennek kéne, hogy legyen valahol olajhűtője. Alul szokott lenni. Nézd meg, kis zokni van a dupla kipufogója. Kis hangolt leömlője van. Hát ez nagyon klassz. Nagyon klassz kis autó. Remélem eladják, ez is jó, ez a Flaminia, hát ez megdöglés, annyira szép. És akkor egy nagyon korai 500-as Fiat, nagyon korai, ez egy 59-es, tehát 2 éve gyártották, bár ennek sincs, nézd meg. Látod? Ülés nélküli kivitel. Egy ilyet bontottam szét szegényt az ajtajáért, mert a Puchomon egy ilyen 500-as Fiatnak van az ajtaja, egy 57-esnek. Hát kérik az árát, 30 000 euró, teljesen restaurált. Ja. Zagato, itt egy
Abarth 595-ös, és ez lehet, hogy egy eredeti Abarth, mert látod, ilyen részleteket nézél, hogy fémtalpú index van rajta, nem az abartsága miatt, hanem a koraisága miatt. 46.500 euróért árulják, és az igazolás, hogy az Abarth szerezte be 1964-ben eredeti dokumentumokat. Tehát ez egy eredeti Abarth, rá is van írva, hogy prima seria rarissima, nagyon nagy ritkaság, hogy egy eredeti Abarth 500-as legyen. Ez nem épített, mert ezekből nagyon könnyű építeni. Schwenkelsz egyet. Alfa Giulia 1600 Spider. Ez a legutolsó Spider, ez még kvázi a Giulietta Spider, ez a nagy kedvencem, amiről mindig mesélek nektek. Ebben is a Busso-féle 2 vezértengelyes motor van. Árat nem tudunk, de az autó csodálatos. Mellette egy Alfa Sprint, ez még a Giulietta Sprint. Ebben is a Busso 2 vezértengelyes van, hogyha megnézed, ez majdnem úgy néz ki, mint a későbbi Alfák motortere. Kicsit más leömlőkkel, egy szál karburátorral, egy szál 2 torkú karburátorral, de ja, azért ez egy nagyon csinos kis autó, főleg hátulról nagyon szép, előről kicsit olyan buszos. Árat azt itt se tudunk, látod, az eleje az ilyen jópofa, krómozott, stb. Nagyon aranyos műszeregysége van, meg play-műszerfala, hogyha megnézed. Kicsit kagylósítottak már az ülései, és hátulról, ha jössz, erről beszélek neked, hogy ez egy csinos autó. Hát mennyire jó kis segge van. Még egy magyar autó. Ők rajta hagyták az OT-s rendszámot, ami nem biztos, hogy a legjobb ötlet itt. Ez egy Fiat 2300 Coupé. Az egyik legcsodálatosabb Fiat ever. Ugye ez az ablakkonstrukció itt, hát ez lélegzetelállító, ez ugye egy Ghia forma tervezte autó, és ez egy Abarth, tehát ez az erősebbik 2003-as. Előről se rossz, ki van nyitva, különben az eleje így nem fogjátok látni teljesen formáját, de ez egy nagyon szép dolog. És ha belenézel a motorterébe, itt lényegében a Nagypolszkinak a motorját látod, vagy az 1005-ös Fiatnak a motorját látod, 2 hengerrel megtoldva. De ennek olyan hangja van, öregem, amikor megy, tényleg ilyen Ferrari hangú. Azért nem spórolták róla a karburátort, csak 2 darab fekvő, hát legalább 45-ös Weber van rajta. Ez el van látva benzinnel ez az autó. Egy őrületesen fura bagit is mutatok nektek, nézzétek csak. Ezt már megnéztem előre, csalok. Ez egy Alfa Romeo motoros bagi. Láttál már ilyen lámpa kiképzést, hogy ennek így van a lámpája? Tök cuki, nem? Ezt már eladták, itt van rajta egy Venduta. Árát nem tudjuk már meg, szörfdeszka a tetején, stílus, cukiság, és hát természetesen a bogármotor a seggében. Fú, emberek, itt mindent mutogatnék nektek, annyira szeretek itt járni, hogy imádom, és most egy csomóan meg fogtok szólni, hogy azt miért nem néztem, nézzétek meg a Montrealt. Porrá rohadt Montreal. Porrá rohadt Montreal. Olasz Peti, látod ezt? Olasz Peti, ezt nézd meg. Ide nézz. Ebből csináljatok autót. Oda nézz. Alex. Hallod? Na, fölvállalsz egy ilyen projektet? Úristen, még a teteje is meg van nyomva, ezen tároltak valamit, viszont a hátsó szélvédőt nem törték be, ami nagy kincs. Hát belseje van különben, a koszos is. De nézd meg, úgy szét van dőlve, hogy már rosszul állnak rajta az elemek. Jaj, de borza. Ez tényleg ilyen felfoghatatlanul szétrohadt. Hát ugye azt hiszik, hogy a drága autó az olyan szép marad, mert hát drága autó, de a drága autó ugyanúgy rohad, mint egy Zsiguli vagy egy Zaporozsec. Amúgy 17.500 euróért mérik, és hát ne legyenek illúzióid, az pika befecskendezés, meg minden egyéb, ami rohadt érzékeny benne, az is porrá van rohadva. MGA, Vámos Laci barátunknak van egy ilyenje, ezt vezettük is egy adásban.
49.990. Ez azt hiszem egy jó ár, a millemíjára be lehet nevezni. Ővele beszélgettem tavaly, még mindig nem adta el az autót. Nagyon érdekes kocsi, de most nem fogunk foglalkozni vele. Elmegyünk a Porsche-k, Alfa Romeo-k és egyebek tömkelege mögött, mert látok egy kék Land Rovert, azt meg kell néznem. Úristen, de aranyos. Mindjárt ott járunk. Jaj, de aranyos ez a Land Rover, nézd meg, de cuki. Ez egy széria 1-es. Ez egy korai, közelülő lámpákkal. 47 000-es ár, az át van húzva rajta. Nem tudom miért, egy benzines 2A, egy széria 2-es, de abból a korai. Ez is kölyke jut eszedbe azonnal, hogyha olvastad Joy Adamson könyvét. És hát tényleg borzalmasan kívánatos ez az autó, nézd meg, milyen gyönyörűen meg van csinálva. A rádióval, milyen rádiót tettek oda. Ez ugye az, amit kiveszel kempingezni, aztán visszateszed. Mondjuk jó kérdés, hogy ez egyáltalán hallatszik-e egy ilyen autóban. De gratulálok hozzá, gyönyörűen restaurálták. 33 000 euróért adják a Targa Nissan 300 ZX-et. És itt egy Triumph, mi ez? TR20, vagy mi a fene? Mindjárt meg kell néznem. Hát a pofája az nagyon jó pofa. Hoppá. És amikor a Triumphnak még volt rendes emblémája. Kérlek szépen, TR20 Roadster 1949-ből 50 000 euróért mérik, és olyan diki ülése van, hogy kinyílik a szélvédő is. Ó, de aranyos, nézd, ott van még 2 ülés, ezt föl lehet nyitni, így akkor ott a csomagtartó. Fú, hát ez borzasztó jó pofa. És hát nagyon szép, nagyon durván fából faragott. Lényegében egy tölgyfában ülsz, amiben üreget vájtak, és kibélelték bőrrel. Ja, kezd elegem lenni, mert ez nézd meg, hogy ezt a sort néztem meg eddig összesen, és még ekkora ez a csarnok. Ekkora. Hát hogy? Ó, van egy TR4-esünk is itt. Jaj, TR4-es 34.900 euró. Jaj, öreg TR4-es, ez a, ugye nem 4A, nekem 4A van, aminek itt oldalt ilyen nagy indexe van, meg díszléce, az enyémnek független a hátsó futóműve, ez egy merevhidas autó. Hát a kettő nagyon közeli rokon, és szép állapotban van, nagyon szép. Ugye ebben még volt ilyen majdnem hátsó ülés, kicsit túl van tömve az ülése, látod, aszimmetrikusan van tömve, az egyik vékony, másik vastag, meg hát ennek fényezett műszerfalának kéne lennie, nem fásnak, csak mindenki kicseréli benne azt a lemezt a fára, mert elegánsabban néz ki. Azt nem tudom, hogy ez hogy vezeti, hogy oda tett egy műszert a térdéhez, mert ebben amúgy is nagyon kevés a térdhely, de hoppá, hát azért ez egy TR4, sima TR4-es. Eljutottunk rögtön, egy nagyon japán matricázott. Júj, de jól áll neki ez a J betű, meg fú, ezt nagyon eltalálták. Seiko matrica, Ádám, matricákat beszerezni, mat fekete géptető. Ugye ezzel az East Africa Rallyn versenyeztek ezzel a Nissan 240 vagy Datsun 240Z-vel, attól függ, hogy a Datsun az export neve volt ezeknek. És ezt eladták, ez egy 250 lóerős verzió volt, 78 000 euróért. 3 versenykarburátor volt rajta, versenyvezérműtengely, megszellőztetett, tehát föltakarított hengerfej csatornák, nagyobb szelepek, versenykipufogó, versenyolajszivattyú, sorolhatnám itt, aki akarja, merevítse ki a képet és látja, ez egy nagyon-nagyon komolyan megépített 240Z itt. Nem az az átlagos, amit mindenhol látsz. Fiat Dino Coupé az egyik legjobb, vagy a Cabrio az egyik legjobb Cabrio autó a 60-as, 70-es évek fordulójáról, 105 000 euróért. Fú, emberek, itt a sárga Alfa, és erre mondom, hogy ez a sárga szín ebben a fényben, ilyen fedett fényben azért nem annyira
üt, bár sokan más mondanának. 18 000 kilométer, kicsit felújítva, és 1750-es első széria, de nem írtak rá árat. Hát ha nem írnak rá árat, akkor mit érdekel? Ott itt a kabriója a Flaminia Zagatónak, vagy Flaminia kupénak. Ugye ez az, amit az előbb láttunk, csak ebből létezik akkor a kupé, vagy a kabrió is. Ez is csak egy karburátoros, tehát ez a gyengébbik változat. De hogy ez így néz ki, amikor leszedik a tetejét, ilyet én még nem láttam élőben, csak papíron, csak képen. Hát különben ugyanaz az autó, nyilvánvalóan, mint a kupé, csak ez egy kabrió. Nagyon szép. Nagyon szép autó. Nagyon kívánatos. Egy Magnum Ferrari, tessék, ha minden igaz, eladva. Eladták, mint oly sok minden egyebet. Itt már elképesztő ez az egész csarnok. Ez most itt egy tombolás. Itt nem tudom, mi történt ezekkel az olaszokkal. De nézd meg ezeket a teherautókat. Úristen, hogy mik vannak itt. Ezek Fiat teherautók, látod? Fiat 682-es, ez is egy 682-es Fiat, ez ami régebbi. Egy Fiat 1100 Furgoncino, ott hátul is még két teherautó. Renault Alpine Turbo, ilyen nem volt, mikor is? 92-ben volt ilyen autóm. Nagyon szerettem, kétszer törtem össze az elejét, el kellett adnom, mert tudtam, hogy meg fogom ölni magam vele. 21.500 euró, és hát egész szép, pedig nem egy felújított autó. Itt egy Giulia Sprint GT, ez olyan, mint az enyém, látod? Giulia Sprint GT. Ez az autó, ezen ráadásul a megfelelő lökhárító van, és a megfelelő hátsó lámpa van, de szépen meg van csinálva. Basszus, hát amennyi kész van belőle, mert ugye ez félkész ez az autó, mint látod. De azért ez baromi szépen, hű, de jól összeállt. 64-es, nagyon-nagyon korai, legelső verzió, a megfelelő maszkkal, ahogy kell, a megfelelő Scudettóval, a megfelelő kerekekkel. Ez klassz. Ez nagyon keményen, nagyon jól meg van csinálva. Hát nagyon érdekes lehet megtudni az árát, de nem fogok itt turkálni, mert nem azért vagyok itt, de jól néz ki. Egy nagyon szép, nagyon-nagyon szép 1750-es, jó kerekekkel, jól áll, 63 000, hát ennek megkérik az árát. Tehát első szériás, alsó pedálos. Egy hasonlóan nagyon-nagyon csinos 02-es BMW, gondolom komolyan megcsinálva, 48 000 euró, és ez, ha jól látom, befecskendezős, Google Fisheres, a 2002 Ti, ráadásul van benne egy 5-ös váltó. Azért ezt nézzétek meg, ezzel valaki versenyez is, mert be van csövezve meg minden. Zúzunk tovább. DS viniltetővel 32 000 euró, DS23-as Pallas. Hát itt már nem csak fotóztam, nem videóztam ebben a csarnokban, mert tényleg befogadhatatlan az élmény. Itt van egy tonna Alfa Romeo, van ugye hát egy Maserati biturbo ide senderítve 17 000 euróért. Nagy kedvencem az MG-TC, ezeknek most megy le az áruk, most már 30 000 euró alatt megkapható egy ilyen. Lassan emberinek néz ki a dolog. Hát itt van egy első szériás Spider, de nagyon megroskodva. Ül a rugóin, eláll mindene, ezt így újra kéne kezdeni, ezt az autót szerintem. 50 000-ről 35 000-re lenyomták most az árát, de hát nézd meg, szélvédő üveghalála már beköszöntött, lökhárítóról hiányoznak a cuccok,
Ez az, amit már kilakatoltak, de minek, mert úgy áll rajta minden, mint a gatya. Tehát ez a küszöb, hát ez borzalom. Pedig belső tere van, tehát ezt még vissza is lehetne hozni egész szépre. 8 csatornás magnó benne, az 8-track, de hát sajnos ez ennyit ér. Például ide, ez egy Topolino, baszki. Ez egy Fiat 500, még a 4 hengeres, a kis Topolino, az egérke, bukólámpákkal, oda néz, bukólámpája volt, milyen maszkja van, és hát ennek azért van ára. Tehát ez egy 265 000 eurós autó, 1939-es Topolino alapokra épült, és 46-os valószínűleg a forgalomba állítása. Mindenféle versenyeken szerepelt, és egy Seat által gyártott felülszelepelt motor van benne, és egy kompresszor, 750 köbcentis, van kutyusunk is, szia kutyus, neki is tetszik gondolom a barketta, csak nem néz oda, biztos nem elég jó az autószaga. Hát ezt azért meg kell mutatnom nektek innen távolabbról is, hogy mennyire egy cuki jármű. És egy pillanatra belenézünk a belsejébe, és hát persze itt azért komoly restaurálás van, odafigyelve a korhűségre, az eredetiségre, az eredeti műszereket próbálják megtartani. Szóval ez, mondom, ez egy komoly autó. Itt van még egy rettenetesen fura, látod? Fiat 500-as, azért ilyen fura, ennek azért lóg kocsányon a szeme, mert az amerikai szabályok kötelezővé tették, és ezek nagyon értékesek, ez 39 000 eurót ér ez az autó. Borzasztó, furcsa ronda és minden. Ezek a Topolino, egy Cabrio oválablakos bogár, azért az se mindennapos dolog, és ez nem drága ahhoz képest, mert 32 000 euró. Most már az ilyen első szériás Range Roverek is elég sokat érnek. Látod, ezt 52 000 euróért adják. Tehát ez egy 20 millió forintos autó, főleg a háromajtósok érnek sokat. Itt van különben egy 3.0 CSR E9-es BMW. Ennek is kérik alaposan az árát. Az elejét nem látod annyira. Sokan vannak körülötte, 240 000 euró, igen, jól látod, közel 100 millió forintot ér. És ezt az Alfát szeretném volna neked megmutatni, mert ez egy GT Veloce, és rajta van a matching numbers, amit sajnos az én autóm nem tud, mert az enyémben már egy másik motor van, nem az eredeti, de hogy ez az autó, hát amellett, hogy rohadt jó színe van, meg azért ez szépen fut, meg stb., de ez nem egy nagyon csúcsrestaurált valami. Megnéztem, alulról nincs meg a különleges fékrendszere, és ha megnézed a belsejét, ezeket a dolgokat lehet kapni, ennek ellenére például a kilincsei, meg ilyen dolgok, azok teljesen ragyásak. Én azt hittem, hogy az enyémnél probléma az, hogy a tükörszárból az ég egyet a világon nem találok megfelelőt, de nem. És minden olyan kopottas benne, különben ez egy bőrkivitelű, bőrbelsős autó, ennek sincs meg, csak úgy mondom, az eredeti Spiater szélű hátsó lámpája, és hát azért van rajta egy ár, basszus, ezen így el is szédültem egy kicsit, 68 000 eurót akarnak levarni az emberekről érte. Ja. Tudjátok, ez egy nagyon érdekes dolog itt, ez a stand, mert az előbb itt beindították ezt a Fulviát, ez egy Fulvia Coupé, amit hát én azért jöttem ide megnézni, hogy el volt dugva hátul, de elől is volt egy nagyon érdekes ajánlat, de hátra bemásztam, és rájöttem, hogy hoppá, hát itt meglepő árak vannak. Ugye ez egy olyan sportautó az Olaszország 60-as, 70-es évek fordulójáról, szűk hengerszögű megdöntött V4-es motor, Iker karburátor, nagyon finom kormány, nagyon finom váltó, ügyes futómű, versenymúlt, minden. Erre nagyon-nagyon sokan vágynak. Ez normálisan ilyen 15-20 000 eurós autó meg van csinálva, hát nyilván aminek így reped a fényezése, meg egyebek, az nem annyira menő. Itt épp úgy néz ki, hogy veszik meg. Teljesen épp a belseje. Megnézed hátulról, minden díszlét megvan. Bári autó, Dél-Olaszországból nem a legjobb hír. És hát látszik, hogy brutálisan vastag a festék rajta, meg
meg itt-ott rohadások is ütköznek ki, tehát ezzel majd még foglalkozni kell. Hát az ára akkor is megdöbbentő, mert hát 6250 euró. Hoppá! És akkor átmész oda, ott egy Fiat 1100 Musonét árulnak, a szétnyíló ajtósat, nem aranyos, zöld bőrülésekkel, az Art Deco műszerrel, látod azt? Azért ez egy borzasztó jó pofa valami, cuki, mint az állat, itt töltöd be a benzint, ki kell nyitnod a csomagtartót, és kapsz hozzá szerelőkönyvet, mert holland papírjai vannak, ha jól látom, holland a rendszáma is. Hát persze kicsit be van törve a lámpája, de ezeket egy ilyen bőrzén tudsz venni, hogyha nagyon akarsz. Nagyon jó pofája van, ha megnézed, ez a Musone, és hát ezt is 14.950 euróért árulják, ezek hollandok, ezek a kereskedők itt, hát ez az index az oda nem kéne, viszont van neki karos indexe is, még kétlem, hogy működik. És akkor megnézed, árulnak ők nagyon érdekes dolgokat. 1006-os Fulvia, ez nem nagyon létezik, 2000 euróért 124-es Fiat Coupé. Hát igen, egy eredeti Abarth 850 TC, annak mindig ára van. Egy eredeti Abarth A112-es 25 000 euró, az azért nem volt annyira olcsó. Mit mutassak nektek? Uno Turbo Project 4500 euróért. Mi izgalmas, 7500 euróért már eladtak egy ilyen, vagy árulnak egy ilyen Lancia Fulviát, 57.500 euróért van Lancia Flavia Vignale, ez a kisebbik Lancia, nem a Flaminia. És van még egy projekt, amit itt árulnak, ott kandikál ki az orra, ez egy Fiat 600 alapú, ugye ezekből akarnak általában versenyautót építeni, és ez egy turbó. Ez egy turbónak készülő autó, Willwood fékekkel, Garrett GT 1548-as turbóval, holland papírokkal, tegyél rá ajánlatot, jelen pillanatban 19.500-ra tartják, de szerintem ezt egy ilyen 15-ére el lehet hozni. És ezek brutálisan mennek, és nagyon ügyesek. Alatta van a spéci futómű, a szélesítések, már le van fényezve, már ki van lakatolva. Megnézed a belsejét, akkor ebben már benne vannak a spéci műszerek, a spéci ülések, sparkó ülések, szerintem plexi az oldalablak, be van csövezve, rajta van a szélesítés. A motor ott van benne, ezt szerintem már nem kell kivenni belőle, csak hogyha valami nagy baj van, ott a turbó rajta, ott a Garrett turbó, ezt nem is értettem, a hangolt leömlőkön, adják hozzá a kipufogót itt, látod, olajhűtő beletéve, és szerintem ez a motor ez hozzá tartozik, mert ez egy 100-as motor, ez egy G100-as motor, ezeket általában Auto Bianchi A112-esekből veszik ki, és úgy gondolom, hogy ezt így tartalékban odaadják, hogyha megnézed, ezen rajta van a nagy karburátor, ami muszáj ahhoz, hogy ez a motor ez erős legyen. Figyelj, döbbenet! Ezek nagyon-nagyon jó árak. Csak úgy mondom, nagyon jó árak. Tudom, de ezek nem zsigulik. 20 000 euró alatt megkapod ezt a Fiat 124 Spider 2000 turbót. Igaz, hogy amerikai kivitel, de ez egy turbós autó, ez erős, mint a dög, ez ami 140 lóerős ez a kocsi. És nagyon szép állapotban van, még a csíkozás is megvan rajta. Holland kereskedők ők voltak azok, nem akarom nagyon hirdetni őket, de azért aki jót csinál, azt említsük meg. Barna Range Rover, 32.900 euró, hát ez ugye csak ez egy 5 ajtós autó, tehát ez nem annyira értékes, mint a 3 ajtósok, és kicsit hullámos is az oldala, de amikor látsz egy ilyen csodát, egy ilyen Avis-t, a rézvégű SU karburátoraival, sorhatos motorjával, a dörzslengés csillapítójával, a pisztácia zöldre fényezett vagy festett lakkozott kerekével, a bandázsolt kipufogójával, a hőpajzsal, a fellépővel, azzal a műszerfallal.
azzal a váltókulisszával. Én nem tudom elképzelni, hogy nincs mindenki rosszul és extázisban, amikor egy ilyet lát, hogy mennyire klassz. Az az elkopott kapaszkodó ott. Nézd meg, hogy hány versenyen szerepeltek ezzel az autóval, ezek a rézalkatrészek. Az égszíja, nézd meg, hogy az égszíj elszakad, tesz magának, elővesz újabb darabokat, és összerakja, összegombolja újra. A fokalapács, vagy bronz, vagy danamit kalapács, amivel ugye le lehet lazítani a kerekeket. Ez mind borzasztó fontos dolog. Nézd meg, hogy a kis popóját, hogy összepukiszta. Kis fekete füsttel, mert hogy ez azért így biztos, hogy zabálja az olajat. Hát ez csoda. És akkor itt teszel egy kanyart a Lamborghini lánctalpas, vagy legalábbis gumitalpas traktor mentén, a Fiat Jolit belekalkulálva 90 000 euróért a tiéd, akkor ez egy eredeti Joli, az Enficar, ami úszni tud, és Triumph Herald motor van benne, ez is egy ilyen 80-as, 83.500. Áldozunk a második világháborúnak egy Schwimmwagennel. Schwimmwagen drágább cucc lesz, mert az komoly, az 195 000 euró, mint látod. És ebben ugye egy, hát ha nem is egy bogár, de egy KDF Wagen ketyeg ott, ami egy bogár. Csak bajusszal. Tudjátok milyen bajusszal. Egy ilyen autót már bemutattam nektek, egy feketét, azt hiszem azon német rendszám volt, ez egy Alfa 6C 2500, egészen döbbenetesen szép autó, nagyon-nagyon híres, 315 000 euró, és van itt egy ilyen nyomorul gyösz, ezt valami kerékpár készítő csávó gyártotta magának, egy sor, mármint egy oszlopnyi ülés van benne, tehát egy ember fér el benne keresztben, neve sincs, annyi van rajta, hogy 250 köbcenti, meg ilyen hatalmas ornamentika, és hát egyetlen egy példány létezik belőle, nem tudják, hogy mikor készült, nem tudják, hogy ki gyártotta, semmit se tudnak, csak az, hogy valami biciklis csávói, és 65 000 euróért árulják, fémből van, scusi. 300 SL Merci, egy Maserati Mistral Cabrio, és megint a Lamborghini hömpölygő tömege. Egy igazán érdekes autó azért van itt, egy 512-es BB Ferrari, meg ott bent van egy 250 GTE, ha jól látom, Cabrióban, de nem akarok bemenni, hát azért, hogy mondjam, igen, a Ferrarik nagyon jól néznek ki, de itt az embernek így elkezdi ledobni az agya a láncot. Viszont, hoppá, és már jártam itt egyszer, tehát csalok, ide nézd, mik vannak itt. Bianchina modellek, itt is, meg itt is kicsit drágák, de vannak kicsik is, de kombi nincsen, olyan nincsen, ami nekem van, tehát nem fogok venni, pedig esküszöm, keresek ilyen Bianchi modellt, de nem látom, hogy lenne nekik. Itt már csak Citroenek vannak, meg Peugeot, meg Simcák, meg ilyenek, ezek franciák, és kész, nem hinném, hogy több Bianchiuk lenne, de ez azért egy nagyon-nagyon klassz. De klassz volt. Lancia Beta Monte Carlo. 7500 km van benne, barátom. 7500 km, ez egy vadonatúj Monte Carlo. Ne állj neki restaurálni, mert kapsz újban. És olasz Peti most boldog, mert látja, hogy másnak is van Alfa Romeo Montrealja. Nem tudjuk, hogy mi az ára, mert úgy látom, itt nem közlik az árakat az emberekkel, de 75 000 km van az autóban. Zúzunk tovább, 23.900 euróért. Az az autó, amit az előbb, hát kicsit ütöttebben, kopottabban, de 6950-nél megkaptál a hollandoknál. Ez ugyanaz az autó, csak az fehér volt, ez meg ilyen türkiszkék. Ferrari, Porsche GT3 RS. Ezektől őrülne meg az ember, hogyha otthon látná őket, de itt nem őrülsz meg, itt hirtelen kicsit jobban tetszik az Alfa GTV, és ezt egészen normális 16.900 eurós áron hazaviheted.
Alfetta GTV, nem 6 hengeres. Van egy Alfa Giulietta is, szerintem nem igazán kerek a fényezése. Ezért 17.900-ért adják, ennél azért vannak olcsóbbak ebből. Ja, és a nagy csoda BMW Z3 Coupé, ez csak a gyengébbik változat, 19.000 euróért, már ennek is elég komoly ára kezd lenni, de ez jogos, mert ez egy nagyon klassz autó. Bőrdin díszművesség, és akkor itt öreg autók. Itt egy Alfa Romeo, ez egy RL talán, mellette egy Fiat 1100 korai, valamelyik 508C Nuova Balilla Transformabile 39-ből 35.000 euróért, látod? És ez egy nagyon guszta kis autó. Azért egy svenkeléssel még érdekesebb dolgokat látsz. Ez is szerintem egy Alfa Romeo lesz, ha minden igaz, de ha nem Alfa Romeo, nem. Már látom, hogy nem Alfa Romeo, ez egy Fiat. Ez kérlek szépen egy Fiat, szintén 508C lesz szerintem. Tehát ebben mélyen is ott van egy Balilla valahol. Ez egy olyan klub, látod? A háború előtti Fiatok gyűjtőklubja, ahol ezeket a dolgokat úgy látom, hogy nagyon szeretik. Egy Fiat 520-as, ilyen volt otthon is Magyarországon. Annak idején nem tudom, hogy hova lett, egy ideig szerepelt, így még a 80-as években, 90-es évek elején mindenféle veterán találkozókon, illetve egy Diatto. A Diatto is egy olasz márka volt, ez 24-ből, és 70.000 euróért a tiéd lehet a randa fényezésével együtt. Még egy hatalmas csarnokon vagyunk túl, ahol hát ott a modellezés fertője van, meg ott van egy GTA M Alfa, amit már eladtak, gondolom olyan 300.000 euró környéki áron. Itt pedig volt egy eredeti Ford GT40, nem az új, ez a régi. Ha megnézed, akkor egyrészt ez alacsony, másrészt ott van a Ford Windsor motornak a hatalmas karburátorfedele. De ez mind nem érdekes. Ja igen, itt voltak a Fiat 500 tuning cuccok, tehát Fiat 500-hoz ugye lehet kapni elektronikus gyújtást, meg befecskendező átépítést, meg tárcsafékes agyat, meg független rugós első felfüggesztést, könnyített kereket, dugókat. Itt ez egy hengerenként 4 szelepes blokk, aminek, hogyha leveszed ezt a fedelét, akkor ott a 4 szelep helye, ez még nincs kimunkálva, de ilyet lehet kapni. Itt vannak az 500-as Fiat motorok, ez turbós, ezen innen van rajta egy turbó, alumínium hengerek, stb. Ez 110 lóerős ez a motor, bizony 700 köbcentis 110 lóerős. Ez itt egy folyadékhűtéses és felülvezérelt motor, 82 lóerővel, tessék, folyadékhűtés, itt a szíjas vezérlés, de ilyet már mutattam nektek. A folyadékhűtést azt látod, mert hogy teljesen más a blokk körül minden, és hatalmas Dell'Orto karburátor van rajta, ez ami 40-es Dell'Orto lehet. Itt pedig egy Evo 2-es, ez hagyományos nyomorudas motor, de azért elektronikus gyújtás, itt a jeladója, generátorral, rohadt nagy, ez a fajs karburátor, úgy néz ki, mint egy Weber, legalábbis olyan kupak van rajta, tök olyan 40 DCOE Weber, csak valami új gyártású. Szóval ilyeneket lehet kapni itt, most inkább nem megyek bele, csomó minden el van adva. Ott volt egy borzasztó nagy kirakodó vásár, amiből egy autót sem mutatok be nektek, vagy maximum képek formájában ide be fogom villantani, mert érdekesség. Mert hogy hát itt a Sherman tanknál elakadtunk egy picit, mert hogy Sherman tankot se látsz minden nap, de azért azt még úgy, ahogy lehet. Viszont ez itt egy Jeep. Látod? Egy Jeep. Megismered a Jeepet, Jeep. Csak valami nem stimmel vele. A Jeepnek ugyanis nem ilyen az orra, annak ilyen lemez az orra, és így benne vannak a fényszórók. Ennek meg
így külön vannak oldalt a fényszórói, meg nem is érted. És akkor elkezded nézegetni, és akkor itt szemed a táblára téved, és azt mondja, hogy prototípus. 1941-es Bantam BRC prototípus. Olaszországban az egyetlen példány. Hát szerintem ez soha nem is volt Olaszországban, ezt később hozták ide. Ez egy, és innen már látod a különbségeket, hogy ilyen szögletes a sárvédője, itt is más a kivágása. A hátulja már nagyon úgy néz ki, de azért az igazi Jeepnek ugye ilyen a pofája, ilyen süllyesztett fényszóró van ebben a panelben, ezt mondtam neked. Ennek hátrafelé dől ez a része, itt sokkal lejjebb húzódik, és itt le van kerekítve a sarka. Ez tök más. Az egy sokkal szögletesebb, kezdetlegesebb valami. Nagyon aranyos, ennek a licencét vették meg, és ezt kezdte el gyártani a Ford meg a Willys. A Bantam ötlete volt. És különben a Bantam az egy Austin tulajdonában levő, tehát félig brit cucc volt. Ez pedig már egy vietnámi háborús Jeep. Ez egy M151-es, 1970-ben gyártották, tehát ez már egy sokkal modernebb cucc, ezek kicsit finomabbak voltak azoknál a régieknél, de hát annyira ezek se voltak finomak. Láttátok most a bolonyai kínálatot, ez volt a piacos videó a bolonyai bőrzéről. Szerintem ezek a legérdekesebb autók különben. Ezek azok, amikről az ember már így elkezd álmodozni, hogy hogyha az aciba vágom a nem tudom mit, meg ha elválok és a felét megöröklöm, vagy megtarthatom a háznak, akkor eladom, veszek egy egyszobás lakást, és akkor veszek végre egy ilyen Ferrarit, meg mindent, tudod, lehet ilyen álmokat gyártani, de nagyon sok érdekes autó volt, szerintem némelyiknek kifejezetten elérhető ára volt még magyar szemmel is. Igen, javulnak az árak, ez a vevőknek kedvez, és az eladóknak kevésbé kedvez. Nem úgy tűnik, hogy megáll a lelkesedés, tehát én úgy látom, hogy ezt a veterán járművek iránti, meg youngtimerek iránti lelkesedést, ezt elég nehezen lehet eloltani, mert most jönnek már be alulról a fiatalok is, és a youngtimereknek kifejezetten megy fölfelé az ára, főleg a 90-es évekbeli autóké, a 60-as évekbeli autóké tartja magát, és most nagyon érdekes trendként a 30-as évekbeli autók is jönnek föl, valahol a 40-es, 50-es évek döglik meg éppen, azok most nagyon-nagyon olcsóak. Láttátok az árakat, lesz még egy adás Bolonyából, mert ugye motorokról, mint láttátok, egy szót nem ejtettem, és ilyenkor föl vagyok rá készülve, hogy nem lesz nagyon nézett az adás, de annak a pár embernek, akit érdekelnek a motorok, annak nagyon érdekes lesz az adás is. És tényleg, hogyha rosszak lesznek a számok, ha nem lesznek rosszak a számok, pont letoljam. Ez itt a Cheek Zone, senki nem kéri, hál' Istennek rajtam számon, mert barátság van, béke van, és mindenki örül, hogy vasárnap is van anyagunk. És igenis a motorosok is kapnak valamit, hát szerintem egy hónap múlva, lehet, hogy másfél hónap múlva dobom ki azt az adást a Cheek Zone felületére. Addig is jön majd még megint a Miniről egy kis beszámoló, megint csinálunk egy visszaemlékezést, igen, egy stúdiós visszaemlékezést az idén valahány 10 évesekről, lehet, hogy nem 20-szal kezdem, hanem 30-al idén, mert szeretnék messze bejutni, de majd meglátom. Ezek még kialakulnak, most egyelőre várjuk azt, hogy jöjjön meg végre a napsütés, a meleg, menjen a francba már ez a rohadt tél, meg ez a latyak, meg ez a jég, meg ez a minden, és hát gyertek velem jövőre is, Bolonyába. Ha tetszett az adás, lájkoljátok, és mindenképpen iratkozzatok föl a The Zone-nak a különféle felületeire, főként a YouTube feliratkozók közé, és köszönöm, hogy velem voltatok. Én pedig addig beregek egy kicsit itt a garázsban. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!